És egészen mással folytatjuk, bár az autópályához talán van némi köze. Marosvölgyi Péter a vendégünk, az egondirekt.hu szakmai igazgatója. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Mert hogy utasbiztosításról beszélünk, amely utasbiztosítást nagyon kis számban kötünk mi magyarok. Hányan kötünk és hányan nem kötünk? Ez egy becsült adat, a külföldre utazó magyarok mindösszesen 30%-a az, aki utasbiztosítást köt, mielőtt külföldre utaznak. Drága az utasbiztosítás? Nem. Tehát, akkor egyszerűen csak azt mondjuk, hogy velem úgyse történik semmi. Ez az egyik oka, hogy sokan nem félnek attól, hogy velük bármi is történhet, ugye a baj önmagában egy olyan dolog, ami bármikor bárkivel megtörténhet. Ez az jellegéből adódik. Csak velem nem. Csak velem nem. Ugye jellemző például a lakásbiztosítások esetén is, ugye most látjuk a károkat, most egy picit fölélénkült az emberekbe, azon a területen is az, hogy az érdemes lakásbiztosításról is gondolkodni. Itt utasbiztosításnál a napi díja egy utasbiztosítási csomagnak 2 gombóc fagyi ára. Tehát 300 forintért már a biztonság az megvásárolható lenne. Miféle biztonság vásárolható 300 forintért? Ez egy alapcsomag, a biztosítók általában többféle csomagot kínálnak az ügyfeleknek. Egy alapcsomag az tartalmaz baleseti betegségszolgáltatást, illetve fogyászbiztosítást. 300 forintért cserébe, ez ugye napi díj egy főnek, ezért cserébe a biztosító társaság durván egy olyan 3 millió forint összegű baleseti, illetve betegségszolgáltatást, illetve egy pár százezer forintos fogyászbiztosítást tud kínálni az ügyfelének. A fogyászbiztosítás az hogy van? Én nekem meg kell mondanom előre, hogy mit viszek magammal, és az értékhatár függvényében változik a biztosítási díj? Nem feltétlenül kell megmondani. Egyszerűen a biztosító alkalmaz egy limitet, mondjuk teszem a 150 000 forint, amit magammal viszek podgyászt, abban, ami beleértendő, abban bármi, ami műszaki cég, ruházat, stb. Ez 150 000 forintos értékhatárig van biztosítva. Ha ezt ellopják, vagy a podgyász megsérül, vagy a podgyász késik, ebben az esetben lép be a biztosító, és téríti meg a kárt. Tehát ha minden podgyászomat ellopják, akkor kapok ebben az esetben 150 000 forintot. Igen, van egy-két olyan műszaki berendezés, mint például a nagyértékű videókamera, vagy a nagyértékű fényképezőgép, amit külön jelezni kell. Hogyan érdemes biztosítót vagy biztosítást választani? Nyilván nem csak az Egon Directnél lehet biztosítást kötni, hanem vannak gondolom online alkuszcégek is. Nyilván nagyon sokan az árra mennek rá, mit érdemes azon kívül még figyelni? Szerencsére mi azt tapasztaljuk, hogy az utasbiztosítás esetén nem az ár számít. Tehát úgy, mint a kötelező biztosítás esetén, hogy mindenki a legolcsóbbat keresi. Hát persze, mert ott van egy egységes szolgáltatási rendszer, teljesen mindegy tulajdonképpen hol vásárolom meg, mely törvény szabályozza, minden társaság ugyanazt nyújtja. Utasbiztosítások esetén ez már nincs így, tehát itt már az ügyfeleknél mi azt látjuk, hogy mérlegelnek, és nálunk is jellemző adat, hogy nem a legolcsóbbat, hanem a közepes csomagot kötik, amiben már magasabbak a limitek, illetve több szolgáltatást tartalmaz. Milyen szolgáltatásokat érdemes figyelnünk, amikor választunk? Én azt mondanám, hogy 3 legfontosabb az a baleset, betegség, illetve a podgyász, de a közepes csomagban itt a térítési limitek már 10-20 milliós összeget is elérnek, amit azért ki lehet használni, tehát külföldön, és ezt nem tudják sokan, tehát ha külföldön történik velem valami, és nincs utasbiztosításom, akkor ott azt a összeget azt nekem ki kell fizetni. Uniós országban is? Nem uniós érvényes, lehet valami kártyát kiváltani, ami a TB jogosultságot igen, bizonyítja. Van ez a kártya, ezt ki lehet váltani. Ugye ennek van egy adminisztrációs folyamata, nagyon sok embernek ilyenje sincs. Akinek ilyenje van, annak kell azt, hogy ez úgy érvényes, amelyik országban velem valami történik, az ottani rendszernek megfelelően kapok térítést. Tehát kérdés az, hogy annak az országnak az állampolgára hogyan vehet igénybe a szolgáltatást. Nagyon sok szolgáltatás önrészes, tehát ott nekem akkor önrészt kell fizetnem. Erről minimum tájékozódni kell, mielőtt elutazom. Mindenki mondom, hogy az OEP-nek az oldalán, ahol fönn van erről a tájékoztató anyag, az OEP munkatársa is azt ajánlják egyébként, nem elég, kössön mindenki utasbiztosítást. Az utasbiztosításnál vannak-e apróbetűs kivételek, illemszabályok, egyéb rendelkezések, amelyeket nem árt tudni? Tehát baleset, mi az, ami nem baleset? Mint minden biztosításnál kizárások természetesen vannak. Az alapkizárások ugye az a ittas állapot, a drogfogyasztás, ilyen a terrorcselekmény. Ami nagyon fontos, hogy a biztosítók általában megkülönböztetik az extrém sporttevékenységen. Tehát ha én éppen a bungee jumpingolni megyek, akkor nem biztos, hogy ugyanannyit fizetek, mint erre egyébként lehet kiegészítő szolgáltatást vásárolni, tehát a biztosítók ezt elvállalják, csak ezt külön nekem jeleznem kell, hogy amikor külföldre utazom, ilyen extrém sporttevékenységet én művelni fogok. Van-e különbség uniós ország és nem uniós ország között, mármint hogyha célállomásként ilyet választok? A biztosítás szempontjából nincs. Minden esetben az ügyfeleknek azt tanácsoljuk, hogy még elutazás előtt azért kerüljön képbe az adott ország viszonyaival. Tehát azért Horvátország teljesen más, mint Tájföld. Tehát meg kell nézni azt, ezért a külügyminisztérium honlapján erről lehet olvasni. Ajánlott ország, milyen az egészségügyi ellátási rendszer. Egy apró dolgot mondok, vizet fogyasszak-e, tehát csapvizet igyak-e. Nekünk magyaroknak, európaiaknak ez ugye nem előkerülő téma,
De ha kimegyek Egyiptomba, ott azért mondják, hogy azért csapvizet ne fogyasszunk. Ha én erről nem tudok, és megbetegszem, erre kiterjed a biztosítás? Hogyne, természetesen. Tehát attól még, hogy ajánlják, hogy ne fogyasszak csapvizet, én mégis megittam. Bizonyos szempontjából az teljesen mindegy. Megkötöttem a biztosítást, mivel kell még foglalkoznom? Ami nagyon fontos, hogy minden biztosítás független attól, hogy melyik csomag tartalmaz egy asszisztencia szolgáltatást. Ez a legfontosabb. Van egy telefonszám, amit bárhonnan fel lehet hívni, és ami nagyon fontos, hogy mi anyanyelvünkön fogadják a hívást. Ezt kell akkor hívni, ha velünk bármi történik. A telefon túlsó oldalán azonnal segíteni fognak, röviden elmondjuk, hogy milyen problémánk van, baleset, betegség, ellopták a podgyászunkat, stb. És az egész ellátást emögé megszervezik. Tehát nem nekem kell ott aranyoldalakból kinéznem azt, hogy éppen kit hívjak, hanem azonnal tudnak tájékoztatni, kín vagyok Egyiptomban. Ezt a telefonszámot érdemes elmenteni valahova. Ezt a telefonba is mindenképpen jegyezzük el, illetve akikkel együtt utazom, mindenkinek azért egy helyen legyen az meg. Reméljük, hogy hasznos segítséget tudtunk nyújtani. Köszönöm, hogy a vendégünk volt így a nyár elejének a közepén. Köszönöm szépen. Önöknek is köszönöm a figyelmet. Holnap is lesz ma reggel, meg hétvége kezdődik, úgyhogy vigyázzanak magukra. Viszontlátásra!